tele lehetsz feszültséggel, azért is kapcsoltad be ezt a hanganyagot. És arra kérlek, hogy állj föl, és kezd el rázni a végtagjaidat. Először rázogasd meg a két karodot, a kézfejeidet, az alkarodat, rázzad. Aztán kezd el rázni valahogy a felkarodat, a válladat, lehet, hogy körzöl vele, miközben rázogatod a kézfejedet. Aztán kezd el felváltva rázogatni a lábaidat is, a lábfejedet is, vagy az egész lábad, akár így rugdoshatsz is. Engedd, hogy ellazuljanak a lábfejeid, és úgy rázogasd, akár külön-külön, két lábad, két kezed, akár egyszerre a két kezed és egy-egy lábad. És kicsit a fejedet is elkezdheted rázni, akár előre-hátra, akár oldalra, mintha valami techno koncerten, vagy valamilyen nagyon góa fesztiválon lennél. Csak rázd, add át magad ennek az állapotnak, és csak érezd, ahogy minden rázással távolodik el a testedből ki a sok felgyülemlett feszültség. Figyeld meg, hogy melyik mozdulatok esnek jól neked, milyen tempóban, milyen ritmusban, körözhetsz közben a válladdal előre-hátra, fejeddel, nyakoddal. Figyeld, hogy a te feszültségednek az eltávozását melyik fajta mozdulat támogatja a leginkább. Csak rázd ki magadból a feszültséget, csináld addig, ameddig jól esik, akár bele is táncolhatsz, betehetsz valami zenét, és csak rázzad magad. Nem lát senki, úgy, ahogy vagy. Ha gyerek ott van veled, akkor ezt ő is élvezni fogja. Rázzátok magatokat együtt, és engedjétek, hogy távozzon belőletek, áramoljon kifelé a feszültség.